Aztán lehet, hogy soha többé nem tudott róla a családja. A támogatás megvonásának egyébként valószínűleg apám katonai múltja, valamint vallásos neveltetésem lehetett az oka. A Rákosi rendszer idején gyerek voltam. 7, 8, 9, 10, 15 éves. Az 1947-es választásoknál és az azt követő évben került hatalomra csalásokkal Rákosi, a kommunista párt élén. Majd az 1949-es egypárti választáson biztosította be a kommunisták hatalmát 4 évtizedre. Rákosiék rövid időn belül egy nagyon embertelen világot alakítottak ki Magyarországon. Egyrészt akkoriban nagy volt a szegénység, sok-sok ember élt lehetetlen körülmények között. Az egész országban folyt a háború romjainak eltakarítása, az újjáépítés, és közben az emberek mindennapi gondokkal küszködtek. Nem volt élelem, nem volt tüzelő, sok mindenben hiányt szenvedtek. Közben pedig egyre erőteljesebbé váltak a Magyar Kommunista Párt durva, diktatórikus megnyilvánulásai. Rákosi Mátyás 1892-ben született. 1947 után egyre inkább úrrá lett rajta a megalománia, és lassanként a hatalom rabjává vált. Pozícióinak megszilárdítására minden eszközt használhatónak ítélt meg. A Svájcban éppen szabadságát töltő Nagy Ferenc miniszterelnök alig 5 éves fiát elraboltatta, és csak a lemondásáért, illetve azért cserében engedte szabadon, hogy Nagy Ferenc soha többé nem tér vissza Magyarországra. Saját bajtársait is habozás nélkül börtönöztette be, kényszerítette emigrációra, vagy végeztette ki, közülük Rajk László esete a legismertebb. 1949 és 56 között Magyarország teljhatalmú vezetője volt. A nevével fémjelzett korszakban az emberi jogok súlyos sérelmet szenvedtek. Sokakat ért megtorlás. Többek között a koncepciós perekben kivégzettek száma 100 és 200 fő közé tehető, 40 000-en voltak rendőri őrizetben. A Rákosi rendszerben hozzávetőleg 300 000 embert telepítettek ki, és internáltak korábbi lakóhelyéről. Példák sokaságát lehetne erre sorolni. Marhavagonokba utaztak az emberek a vasúton. Még a vagonok tetején is, amikor sokan mentek vidékre, ruhákat, kisebb-nagyobb értékeiket élelemre cserélni a paraszt emberekkel. Egyszer például engem küldött el az anyám a fatelepre, ahol 50 kiló szenet lehetett kapni jegyre, és ezért kis szánkómmal és egy zsákkal órákig álltam sorba aznap, amikor megjött a szén. Ugyanígy az élelmiszereket is jegyre lehetett kapni, kiporciózva a hadi adagot. A tanácsházán kapták meg az emberek az élelmiszerjegyeiket, és azokat tudták beváltani a boltokban, ha volt egyáltalán az, amire szükségük lett volna, mert állandó áruhiány volt. Nagyon nehezen élték meg az emberek ezeket az időket. Gyerekként is beleláttam mindebbe, hiszen mind az étkezés, mind a ruházkodás csak nehézkesen és nagyon szerényen volt megoldható. Szüleim beszélgetéséből is sugárzott az állandó elkeseredés. Az asszonyok a rétre jártak vadsóskát, gombát szedni, és azt főzték, ha találtak. Olykor még össze is vesztek azon, hogy melyik rész kinek a területe. Maga a hangulat is nyomasztó volt, mert lassan egyre inkább köztudattá váltak a visszaélések,
durva túlkapások, az erőszak, az embertelen kínzások, gyilkosságok, eltűnések, és pár év alatt megmutatkozott a kommunista hatalom, a diktatúra igazi arca. Az Andrássy út 60-ról mindenki hallott. Ott volt az Államvédelmi Hivatal, az AVH központja, ami az ávósok kínzásaitól, rémtetteitől vált hírhedté. Akkoriban, ha valaki bármilyen módon szembe került a rendszerrel, azt rövid időn belül elfogták. Egy nyugtalan éjszakán megállt egy fekete autó a háza előtt, és elhurcolták. Aztán lehet, hogy soha többé nem tudott róla a családja, mert halálra kínozták, vagy agyonverték, és elkaparták valahol egy jeltelen sírba. Elterjedt a híre az embertelen brutális gaztetteiknek, és ebben a félelemmel teli légkörben éltek az emberek. Az én világomban, az én kisebb környezetemben ez úgy csapódott le, hogy sokszor hallottam az anyámékat beszélgetni ilyen dolgokról. Halkan suttogva beszéltek, még egymás közt is. Nehogy a kollárék meghallják. Ők a szomszédjaink voltak. Nehogy a fülükbe jusson, mert ők véres szájú kommunisták. Emlékszem egy elővigyázatos figyelmeztetésükre. Az én akkori gyerekvilágomat a nincstelenség és a fortélyos félelem jellemezte. Ez a hangulat, ez a légkör vett körül engem, mint mindenkit, aki akkor élt és nem tartozott a kommunisták közé. Bár még az sem jelentett igazi biztonságot. A 8 általánost épp abban az évben, 1956-ban fejeztem be. 2 iskolába lehetett jelentkezni, ahová az ember szeretett volna menni tovább tanulni. Miután én sokat rajzoltam, festettem is vízfestékkel, és rajzból végig jeles voltam, elsőként a Budapesti Képzőművészeti Gimnáziumba jelentkeztem. Második iskolának pedig a Váci Gépipari Technikum volt megjelölve. 3 felkészítő rajzgyakorlaton voltam bent, majd sikeresen felvételiztem is. De miután a Gödi Általános Iskolám igazgatónője, aki a tantestület párttitkára is volt, számomra ismeretlen indoklással nem támogatta a művészeti tanulmányaimat. A sikeres felvételi ellenére nem iratkozhattam be a Budapesti Képzőművészeti Gimnáziumba, így a Váci Gépipari Technikumba kezdhettem a tanévet. A támogatás megvonásának egyébként valószínűleg apám katonai múltja, valamint vallásos neveltetésem lehetett az oka. Hittanórákra is jártam az iskolában, valamint minisztrálni a Jézus Szíve templom szertartásaira. Ez akkor szálka volt a kommunista hatalom szemében. Hát, ha így visszatekintek az egész folyamatra, feltételezem, hogy ez egy óriási törés lehetett a művészeti karrieredben, hiszen ha ott rögtön rákerülsz a képzőművészeti pályára, akkor lehet, hogy teljesen más kifutása lett volna a művészeti életednek. Hát valóban mély nyomot hagyott bennem, hogy nem engedték érvényesülni az elképzeléseimet, szándékaimat. Máig úgy érzem, és hivatkozok is rá, hogy miután több alkalommal is rajzoltam benne a képzőművészeti gimiben, és korrigáltak is, valamint a felvételim sikeres volt, én a fővárosi képzőművészeti gimnáziumban kezdtem meg a tanulmányaimat, a Török Pál utcában. Ha csak nyúlfarknyi
rövid időre is. Ez a dolog a rendszerrel való szembenállásomat, a kommunisták iránti ellenszenvemet nagyban erősítette. Így csöppentem bele a forradalom eseményeibe, mert bizony itt Felsőgödön is folytak az események. Össze lett hívva a piactérre a katolikus templom mellé egy nagy gyűlés, ahol megválasztották a község új előjáróságát, a forradalmi tanácsot, vagy nem tudom már pontosan minek hívták. Az én nagy élményem az volt, hogy az osztályfőnököm, Tamás Endre tanár úr is helyet kapott ebben a vezető testületben. Ő a felső tagozatban végig az osztályfőnököm volt. E szerepvállalásáért találkoztam vele később a Markó utcai börtönben. Komolyan? Hát igen, őt később internálták is egy időre, pedig akkor ő már idősebb ember volt. Apám pedig, amikor megalakult a nemzetőrség, jelentkezett nemzetőrnek, hazahozott egy úgynevezett csőrös Csepel teherautót, és az ott állt a házunk előtt fellobogozva, és az volt a fő feladata, hogy Vácról, a Vörösházból mindenféle élelmet, a malomból lisztet hozzon rendszeresen a község ellátására. Ő egyik este, október 23-a volt ez az egyik este, hazajött a munkából. Általában egy keskeny peremű tányérsapka. Az enyém sötétkék volt, körben piros-kék szallaggal.